Gondoltad volna, hogy Magyarországon egy átlagos 12 évesnek 4 szúvas foga van? Tudtad, hogy ugyanebben a korban a gyerekek 70%-a már ínygyulladásban szenved? A szájhigiéné a magyar lakosság körében még siralmasabb. Egy átlag magyar évente alig több mint 2 tubus fogkrémet használ. A teljes lakosság csupán fél százalékának épp a fogazata. Sőt, a felnőtt lakosság 8%-a Teljesen fogatlan. A szájápolás nem csak a szép mosoly és a friss lehellet miatt fontos. Az elhanyagolt szájhigiéné megsokszorozza a szájüregi daganatok kialakulásának esélyét. Egy év alatt több mint 2-szer annyian halnak meg Magyarországon szájüregi daganat következtében, mint autóbalesetben. Hívjuk fel együtt a figyelmet az egészséges száj fontosságára és a megelőzésre. Figyeljünk családtagjainkra és Figyeljünk magunkra! Március 18-a az egészséges szájnapja. hívjuk föl erre együtt a figyelmet. Posztolj magadról te is egy képet, amin a legextrémebb helyzetben mosol fogad. Facebook, Instagram, bármi jöhet, de ne felejtsd el odaírni, hogy #egészséges száj. Gyere el március 18-án a Kálvin térre, És tudj meg mindent az egészséges szájról. csatlakozz a rekordkísérletünkhöz aznap délután 3:30-kor a Tűzoltó utcában. Mert az egészséges száj érték. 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 Mert az egészséges száj érték.